5. Rajt! 25 emel. Jobb egy nyújtott, kigyorsít. 25, sima jobb vége, jobb egy áttól. Utána 100, jobb egy áttól, utána 100. Vége fék, és bal 5 elág, dől ki. Bal 5 elág, dől ki. Dől ki az elág. Utána 25. Sima jobb tő. 25 bal 2, nagy tő, rövid vége, bal 3. 50, vége emel. Lassan, vége emel, jobb 4 tő. Jobb 4 tő. És bal 2 tő íven. Bal 2 tő íven, 25. Sima jobb. 50, bal 3 elág pluszhoz széles. Utána 200 felfele. A vége bal 2 íven, szélesről szűkre pluszos. Szélesről szűkre pluszos, rajta jobb egy tő, kigyorsít, mögötte 50, és bal 23 erős jeges pluszos. Erős jeges pluszos, abból jobb 111. Abból jobb 111 nyújtott, vége kigyorsít, észszel. Jobb 111 vége kigyorsít, 50, kicsit emel, utána 300, és a vége sima jobb áttól tő. Sima jobb áttól tő észszel. Észszel, utána 400. Sima jobb tő nyújtott áttól észszel, utána 200. A fánál vigyázz észszel. A tábláknál sok fék, a pupon 25 le, és jobb 22 íven, tő rövid. Mögötte 100. A vége bal 21, szűken kezd. Bal 21, szűken kezd. Utána 25. Sima bal. 50, jobb egy nagy tő, jobb egy vége, és jobb 3 szigorú beszűkül elág. Jobb egy, ezt még áttolod, és ott a jobb 3 szigorú, észszel okosan beszűkül. Utána 200. Vége emel, 100-at megyünk a tetőn, fék és bal 32 tő. 100-at megyünk a tetőn, fék és bal 32 tő. Utána 50, és jobb 32 vége kigyorsít jeges. Jobb 32 vége kigyorsít jeges. Utána 300. Emel. Jobb egy nagy tő áttolod. Jobb egy nagy tő áttolod. Abból bal egy tő áttol. 50 sima jobb. 50 jobb egy tő áttol. 100 sima bal, ne vedd el. 100 sima bal, ne vedd el. Bal egy áttól erős. 100 sok fék és bal 5 széles elág beszűkül. Dől kifele a bal 5. Dől kifele a bal 5. Okosan. 100. A jobbon. A vége fék és jobb 4 elág szintes. Jobb 4-es elág szintes, okosan. 200 lefele. Kicsit bukkan. Mögötte 100 le, és jobb 23. Bukkanból 100 le, és jobb 23 tőerős jeges. Tőerős jeges. Mögötte 50 és bal 22 elúszós, tiszteld meg okosan, jeges nyújtott. Bal 22 jeges nyújtott, tiszteld meg. – 25 jobb 2 nagy tő nyújtott. 100. Sima bal 50, sok fék és jobb 5 rövid elág. Jobb 5 rövid elág. – 25 sima bal. 200 a jobban. Vége sima jobb áttol. Mögötte 150. Áttolod, utána 150. És ott a végén a háznál bal 111. Végig tő íven. Végig tő íven. Próbál észszel áttolni. Utána 50 emel, 25 le sok fék és bal 4. Bal 4 elág szűkre. Bal 4 elág szűkre. 25 fel. Jobb 4 elág szűkre. Jobb 4-es elág szűkre.
jobb 4 elák szűkre, és bal 1, sima bal íven kigyorsít, utána 25, jobb 2 íven végen, szigorú jobb 3 a vége, jegestő, figyelj, szigorú jobb 3 jegestő, utána 25 bal 1 nagy tő pluszos, 25 jobb 2 vége, jobb 3 erős, jobb 2 vége, jobb 3 erős, jeges, utána 155 megyünk lefele, féktáv a végén jeges, és bal 3 tősodor erős, bal 3 tősodor erős, mögötte 100 le, bal 2 tő, pluszos áttól, 25 kisfék, ezt áttolod, utána kisfék és bal 2 erős, nagy tő tempó. Utána 25, itt a bal 2 erős, utána 25, jobb 11 rövid tő, jobb 11 rövid tő, 25 és jobb 3 rövid tő, jobb 3 rövid tő, 25, jobb 2 széles áttól, utána 25 szar, jobb 2, 25 szar, és bal 3 szűk erős tő, utána 25, jobb 21 tő, 25 sima balba kicsit bukkan, bal 2 tő, 25 lefele jeges, és bal 3 bal 2 mély. Figyelsz, bal 3 bal 2 mély ésszel. Utána sima jobbon a jobb 3, és azon a jobb 5 jeges szigorú. Jeges szigorú. És bal 3, 32, bal 2, 25, jobb 3 szigorú tő, és bal 32 pluszos áttól cél. Jobb 3, és bal 32 pluszos tő áttól cél. 50, sima jobb 300, jó.